Menjünk a részegekkel. Menjünk a részeget, megnézzük a kurva anyját. Már felfele! Akkor csak nem halott, bazzeg. Csak lassan menj nyilván, bazzeg. Lassan menj, állj meg mellette. Állj meg, hogy probléma? Probléma? Hello, szia! Probléma van? Mi a baj? Elütöttek? Semmi baj. Semmi baj? Mi történt? Megittem, azt beszéltek. Mit megittad, azt lefeküdtél? Aludtál egy jót? Királyok vagyok. Királyok vagy? Hát jó összekarcot tanulni. Megálltam, megnézzük mi van a seggeddel. Szét van karcolva, hát tudja a faszom. orrod. Ott, nem, föntebb? Fentebb, össze-vissza tölted magadat. Ott. Gyula. Jó emberek vagyok. Így áll még egy sört, ha lesz a biztos. Én oda megyek, és fordult meg dolgozni. Me is dolgozni? Aha. Hát így fasza lesz dolgozni menni. Nem baj. Jó. A kurva Isten basszeg! Meg Orbán Viktor. A rohadt kurva anyját Orbán Viktornak! Rohadt Orbán Viktor! Összetölted a biciklédet is. Segítsünk? Felállsz? Segítünk. Felállítunk. Még röhögök. Megölöm. Melyiket ölöd meg? És megölöm. Orbán Viktor? Sírra. Fülöp úr anyát. Hú! Fasza? Jó lesz így? Jó. Nem félnek. Tormák ez a biciklit? Az árokból? Ajaj, nem lesz jó, megvan. Mindjárt odaadom. Jó lesz a testvére. Ez nem egy sör volt, mi? Nem egy sör itt a... Rohadjon meg Orbán a kurva anyát, mi? Rohadt volna Orbánnak a szeme. Én megölöm a fülöp. Megölöd a kurva anyját. Rohadt geci Orbán, én is megölöm. Másszál ki, adom egy papucsot. Várjál. Ilyen rendes emberek, az időről nem látják. Ugye? Kovám. Ez az öreg pap. Mász, gyere! Én így kell én vagyok, hogy a büdös szar. Na, papus minden. Béla vagyok. Akkor be. Na, további jó estét! Mi? Kiugrottuk a szart. Kiúztunk a szárból. Ott feküdtél. Gyere elég, bele ne pukkadj megint. Ne félj. Az öreg pap. Minden más. Vagy itt van. Gyere, de meghívunk. Én jó vagyok. Halljál csak! Halljál. Merre mentek, gyerek? Hát megyünk hazafele. Ilyen életmentők vagyunk amúgy. Járjuk az országot. Jó van. Járjuk az országot, életed mentő. Vigyázzál előre se! Élek csak? Figyelj, mutatok neked valamit. Mutat papír röpkendő. Így nyomd bele a fél, húzd meg, töröld meg, mert véld orrod. Védik. Itt. Úgy, erősen itt töröd végig. Ez az álla. Dobd bele. Adok még csak. Gondoskodjál magadról. Jó kis gyerek. Mit csinál? Béla. Én jó emberre, körül filmben nem találkozom. Ez ilyen. Király! Kívánok, jó munkát! Elbírsz indulni? Az öreg papot hát. Hello! Zoli vagyok. Ide figyelj! Ivanovics. Ivanovics. Ha szállás kell néktek. Milyen szállás? Szállás. Nyugtuk mucik. Mert mi szállodár van? Nekem minden van. Minden van? Úgy, jó. Nem, hogy kocsmát nyitnál! Nekem nem kell kocsma. Nekem egy jó asszony kell. Jó, van nincs asszony? Van. Van? Én minden asszonyt szeretek.
Úgy kell. Kicsit itt. Na, menjünk. Megyünk mi? Merre mentek? Egyenest. Arra. Na. Arra megyünk. Drága. Árás békesség. Árás békesség. Azt hiszem, hogy egyik mindenket. Hello, szia! Szeretem veled. Hello, szia! Kurva anyját, bassza Jó, meg! szóval nem kapar. Rohadt kurva anyját!